Arany János, Toldi, második ének. Hogy Budából Toldi György megjő vala, öcsét gyakran feddi vala, Ilosvai. Így vesződik Miklós, nyers, haragos búban. De van drága dolog otthon nagy faluban. Tán kigyúlt a ház is, úgy füstöl a kémény, nagy kolonc köszönget a kút mél a gémén. A malac nép síri, bori, bárány béget, apró marha nyáj közt van szörnyű ítélet. A fehér cselét közt a beteg selomha, holmi kis vásárnál népesebb a konyha. Egy cseléd vizet tesz fél a kosbögrében, mely ha forra tüzön, s nem fér a bőrében, akkor a baromfi gyorsan belemártja, tollait letörli, bocskorát lerántja. Van ki a kis bárány fél tízadástól, s bundáját lerántja, mégpedig írhástól. Más a vékony pénzű nyúlat szalonnázza, hogy csöpögjön zsírtól ösztövér csontváza. Másik a malacot láng felett hintája, szőrit késfokával bőrig borotvája. Bortes csobolyóban, az kecske tömlőben, kenyeret hoz amasz bükva tekenőben. Mit jelente hűhó gyászos özvegyházban, hol a dínom-dánom régen volt szokásban? Toldi lőrincnének most van így a tolja, vagy mennyegzőjének hozta így a sorja? Tán megunt a gyászos özvegysége ágyát, s másnak adta élte fonnyadó virágát? Nincs halotti tora, Toldi lőrincnének, napja sem derült fel új mennyegzőjének. Másért sütnek, főznek, másért lakomáznak. György van itthon, első szülötte a háznak. Toldi György nagy úr volt, sok becses marhája. Kincse volt, teméltek, s arra büszke mája. Sok nemes vitéze, fegyveres szolgája, sok nyerítő méne, nagy sereg kutyája. Látogatni jött most, 40-ed magával, renyhe sáskanépnek pusztító fajával, és a kész haszonnak egy felét fölenni, más felét magának tarsolyába tenni. György az édesanyját hidegen köszönté, bár ez a lelkét is majd elébe önté. Hát a másik hol van? Fanyalogva kérdi. Senki sem hinné, hogy kedves öcsét érti. Szénát hord szegényke, künn a béresekkel, hivatom, de György úr ezt ikoltja. Nem kell! Nem kell! És a két szó úgy esik anyjának, mintha a szívébe nagy kést mártanának. Nem kell! Ím azonban kelletlen, hivatlan a fiú betappan. Szíve égőkatlan. Belsejét még most is fúrja és faragja, szégyenítő búja, búsító haragja. Mégis, mind a mellett, mi Isten csodája, egy szokszót sem ejt ki Toldi Györgyre szája. Lelke gyűlőségén erőt vesz valami, nem tudom én azt kimondani. Amint látja Györgyöt, hirtelen, váratlan, karja ölelésre nyílik akaratlan. De az eltaszítja testvérét magától, gőgösen fordul el jó atya fiától. A szegény anyának könyvtorul szemébe, kőszívű fiának sírva lép elébe, reszkető ajakkal keze fejét gyúrván, ott reménykedik, de György korholja durván. Úgy, anyám, kecsettes dölbeli ebedet, ójat fúvó széltül drága gyermekedet, már csak tejbe vajba, mit se kimélj tőle, majd derék fajankú válik úgy belőle. Most van dandária réten a munkának, de a foga nem fűlik ahhoz egazdának, mint kopó megérzi a zsíros ebédet, stővel, heggyel összehagyja a cselédet. Így sirattad mindig. Én, ha mondtam néha, nem válik belőle semmi, csak nagy léha,
hogy parasztnak is rossz, levzsel készakarva, noha bírna dolgot, mert erős, mint marha. Most tehet ablakba, húsa és kövére szépen nő naponként anyja örömére. Szól a György, s kitoldá a szót egy kacaljal, melyre Miklós felbuk tompa hosszú jajjal. Átok és hazugság minden ige szádban, egy betűvaló sincs Toldi György a vádban. Jól tudom, mi lappang bokrodnak megette, úgy szeressen Isten, ahogy engemette. Rossz vagyok parasznak, rossz vagyok vitéznek, béresek között is tölt tudar csihésnek. For epét, hogy más is márt veled egy tálba, vesztenél, ha tudnál egy vizes kanálba. Azért, hogy senkinek láb alatt ne legyek, nem bánom én, igen, akár ma elmegyek. 100 mérföld a világ erre is, arra is, nem bánom én, igen, elmegyek én ma is. De ami az enyém, azt elviszem innet. Add ki, bátyja, tüstént, ami engem illet. Add ki a jussomat, pénzt, paripát, fegyvert, azon túl az Isten áldjon minden embert. Itt a juss kölök, nem mondta, hogy ki nem adtam. György kiállt, és arcul csapja szintúl csattan. Toldi Miklósnak sincsám galambepéje, bosszúállás lelke költözik beléje, szeme, mint az acél a szikrát úgy hánya, ütni készül ökle csontos buzogánya. György ijedve hátrál, oda van egészen, egy csapás utolsó szétütése lészen. Györgyöt egy csapással hűs verembe tennék, Isten kenyeréből hol többé nem ennék, hol, mint egy repecson deszka közé kötve, ítélet napig sem forradozna össze. De midőn az öccse éppen megrohanja, elsikoltja magát, és közéjük fut anyja. Testével takarja Györgyöt, és úgy védi, pedig nem is Györgyöt, hanem Miklóst félti. Most a szörnyű gyermek karját elereszté, fejét és szemeit búsan lefüggeszté. És mintha most ocsúdnék forró hideg lázból, tántorogva ment ki az apai házból. Mén elbúsulva, némán, haragjában, és leült az udvar távolabb zugában. Ott a fejét a térdén tenyerébe hajtá, zakogott magában, de senki sem hallá.